Hatalmas volt a tömeg 1993. szeptemberében. Ekkor szentelték fel városunk első templomát, a Mária Magyarok Nagyasszonya római katolikus templomot. Az ő sokaságuk legyen a te házad igazi ékessége. Add, hogy mindazok, akik itt imádjukkal majd hozzáfordulnak, meghallgatásra találjanak és érezzék irgalmas jóságod áldását, ki az Atyával és a Szentlélekkel élsz és uralkodol mindörökkön örökké. Hogy a templomra szükség van, arról már 1990. januárjában a Krónika is írt. A gondolatot tervek, tettek követték, mindig is volt miről írnia az újságíróknak. A rendszerváltozás után nyílt mód arra, hogy az egykori úgymond szocialista városban templom épülhessen. A római katolikus istentiszteleti hely alapkövét nem egészen 2 éve tették le, és tegnap már fölszentelhették a Szűz Mária a Magyarok Nagyasszonya tiszteletére épült templomot. A gyors megvalósítás köszönhető a fiatal és agilis tiszaújvárosi plébánosnak, Timkó Istvánnak, de ahogy dr. Seregé István egri érsek, a Magyar Katolikus Püspöki Kar elnöke hangsúlyozta a fölszenteléskor, nagyon sokak hite és áldozatkészsége kellett ahhoz, hogy mostantól méltó helyen vehetnek részt a hívek a miséken. Az építés 80 millió forintba került, magyar és külhoni hívek adakozása révén jött össze a szükséges pénz. Az akarat megvolt, a pénz összejött, a templom megépült. Az építkezést sokan kíváncsian figyelték. Ez a városban egy kuriózum volt, korábban ugye nem volt templom, és hát nézték, hogy hogyan lesz, hogyan is épül fel egy ilyen hatalmas létesítmény. Mondjuk a 10 emeletesekkel nagyságrendben, magasságban egyező lehet, de méreteiben ekkora hatalmas teret mást nem találunk a városban. Még most sem, pedig azóta már másik 2 templom is felépült. Nyilván nagy igény volt a városban a lelki megújulásra, és Istennek legyen hála, olyan vezetői voltak a városnak, akik ezt megérezték és támogatták ebben a városnak a polgárait, és hát így tulajdonképpen a jövőt építették, egy szebb jövőt. Mindig az volt, hogy 3 hajós templom legyen. Eleinte úgy volt, hogy román stílusú, aztán nem lett román stílusú. Bazilika jellegű, az mindig volt. Legyen-e az altemplomban koporsós temetés, vagy csak urnás temetés legyen. Legyen-e a későbbiekben rendház, ahova szerzeteseket lehet költöztetni, vagy ne legyen, ezek úgy az eleinte még változtak, mint elképzelések, és aztán szép lassan kiforta magát az egri tervezőgárda, Rátkai család, Rátkainé kis Rózával együtt, aki a városunknak nem mondom, hogy szülötte, mert hát nem itt született. Természetesen a városban senki nem született, vagy legalábbis nem tudok róla. De a városunkban nevelkedett, ő volt az egyik építész a férjével együtt, akik megálmodták ezt a templomot. Nem itt születtem, de 3 éves korom óta lakom itt, és ezért nagy próbatétel, nagy kihívás volt. De hát, hogy ez mennyire sikerült, vagy mennyire tudtam ennek megfelelni, ez majd akkor fog kiderülni, hogyha a templomot átadják, használni fogják, ha a város befogadja. Nem kellett már a szomszéd településekre menni, hiszen azelőtt csak ott a falvakban voltak templomok. Lett a városnak is saját temploma, az első. Az elképzelések kezdetlegesek voltak, arról volt szó, hogy jó lenne, miután ez lesz az első templom, akkor ez egy ökumenikus templom lenne, amelyben a másik 2 nagy felekezet is, a református, meg a görögkatolikus is tarthatna istentiszteletet. De Seregé atya azt mondta, hogy ez nem lesz jó, a templomnak gazdájának kell lenni, a katolikus egyház ezt a gazdaszerepet természetesen vállalja, meg azt is vállalja, hogyha később épülnének fel a református templom és a görögkatolikus templom, akkor az erre lehetőséget, hogy ebben a templomban legyenek az istentiszteletei. Erre aztán későbbiekben nem került sor, mert megépültek szép lassan a többi templomok is. 90 előtt a városban nem nagyon tudtak sehova menni. Egyedül Szederkényben volt egy imaház, egy ilyen katolikus imaház, görög katolikusoknak, római katolikusoknak. Ezért ők a környező településekre jártak, Sajószögedre, Polgárra, esetleg Tiszapalkonyára. Mi a 80-as évek közepétől
Sajgószögethez tartoztunk, tiszaújvárosi hívek. A sajgószögeti plébánia most volt a plébánosunk, és ez tartott mindaddig, még a templom fel nem épült. Sőt, tovább is, mert még Varga Bertalan plébános is eleinte a sajgószögeti plébániának volt a papja, és másodlagos volt csak Tiszaújváros. És aztán 90-ben elhatározta az egyház is, meg az önkormányzat is, hogy kellene építeni egy templomot. És 90-től ez annyira legálissá tette a szentmiséket, hogy már lehetett a városba is járni, igaz nem templomba, hanem az első időkben a házasságkötő teremben volt az önkormányzatnál a szentmise, és aztán későbbiekben, nem sokkal később, amikor kinőtt a hívek száma ezt a házasságkötő termet, vagy lehet, hogy másokkal is volt, azt most én nem tudom, a Derkovics művelődési házban volt egészen 93-ig, amikor is a templom elkészült, és megkezdődtek a szentmisék a templomban. Én akkor Sajóörösen laktam a családommal, és mindig, mikor elmentem, öröm volt látni, hogy egy ilyen városban, ahol nagyon sok keresztény ember is összejött, nem csak kommunisták voltak, keresztények eljártak a különböző falvakba szentmisére, mi akkor a falunkba jártunk haza. Ott keresztelkedtek meg a gyerekeink, de mikor készen lett, hát az valami hihetetlen. És most mondom, mint az érsekatyának is mondtam, hogy a szentmisére a mindszenti harangot én húztam meg először. Úgyhogy ilyen dolgok vannak, ez a 30 év úgy eltelt, hogy az hihetetlen. Ez a 30 év, ez csoda. Ez csoda. Az előtti énekarnak is tagja voltam, akkor még gondnok is voltam. A lépcső átépítése, felújítása az én vezetésemmel történt az egyház részéről, meg mikor a nagy vihar levitte a tetőt, azt szintén én csináltam végig, és hála Istennek jól sikerült. Az első plébános Timko atya volt, őt Varga Bertalan Berci atya, majd Mata István atya követte. Őt Pásztor Paszkál váltotta, aki jelenleg is a plébánosunk. A távolabbi emlékélmény az 30 évvel ezelőtti, 1993 kispapként úgymond irigykedve néztem a kispap társamra, aki az érsek úrral, Seregi István érsek úrral jött, hogy a templomot fölszentelik. Aztán, amikor hazajött, akkor visszajött a szemináriumba, akkor egy élménybeszámolót tartott, milyen szép, gyönyörű templom, és hozott róla egy képet. Onnantól kezdve nekem a szívemben van ez a templom. Aztán személyesen 2017-ben egy tervezővel voltunk itt a plébániát megnézni, egy másik plébánia tervezése kapcsán, és akkor bejöttünk a templomba. Elsőre csodálatos érzés, világos, sütött a nap, a olom üvegeken át szűrődött a fény, és hát tágas, jó volt a léleknek itt lenni. Akkor ugye üres volt, mert délelőtti órákban volt, nagyon jó benyomást keltett. Az évek során egyre többen kezdtek el templomba járni, míg a környező településekről is. Mi a városba 1998-ba költöztünk be, családommal, 2 gyermekemmel és a férjemmel, és igazából még már akkor jártunk templomba. Van egy olyan élményem, hogy a kisebbik fiam óvodás volt, és mise alatt elaludt az ölembe, és akkor a mellettem lévő bácsi mondta, hogy csak maradjon nyugodtan, nem kell felállni. Ez úgy megmaradt bennem. Tehát igazából gyerekeim kiskora óta. A nagyfiam is minisztrált. Tehát valahol a családunkban az egyházi neveltetés benne van. A szüleim, a rokonaim folyamatosan járnak templomba. Tehát nekem ez nem újdonság volt 10 évvel ezelőtt, hanem én ezt hoztam magammal. Gyerekkorom óta gyakorlom a vallást. Szerényen, nem bigottan, de gyakorlom. És amíg nem állt itt ez a templom? Addig a szülőfalumba voltunk. Mikor oda hazamentünk, akkor ott mentünk el templomba.
meg Mária Pócsra minden évben. Hogy tetszik egyébként? Ez kicsit másabb, mint a többi templom. Így van, nagyon szép, ízléses, szép. Teltek az egyházi évek és az élet, míg nem 10 évvel ezelőtt az Arany János iskola egyházi fenntartásba került. Az egykori 4-es iskola lett a város első egyházi oktatási intézménye. Szent István katolikus iskola néven éppen 10 évvel ezelőtt kezdte meg a működését. A jubileum alkalmából összeállítottunk egy jubileumi évkönyvet. Ez a bemutató, iskolánk történetének a bemutatója. Az iskola igazgatója, Koscsó Mónika iskolatörténeti előadást tartott a templomban. Ez a délután egyben egy könyvbemutató is volt, hiszen erre az alkalomra egy jubileumi kiadványt is készítettek, ami frissen jött ki a nyomdából. Az iskola az nagyon fontos az életemben. Iskolavezetőként nekem a gyerekek, a kollégák, a munkatársak, a szülők, azok egy édes kapocs az egyházhoz és a munkámhoz. Úgy gondoltam, hogy kell, hogy az itt lévők megismerjék azt, hogy mivel töltjük a mindennapjainkat, az elmúlt 10 évet. A 30 éves templomot és a 10 éves katolikus iskolát 3 napos eseménnyel ünnepelték. A 2-ös jubileumon volt zenésest, szentmisék, előadások, szeretett vendégség. Október 13-án, tehát majdnem 2 évvel a gondolat megszületése után történt meg az alapletétel, Seregi István celebráta a szentmisét. Szombat este sokan voltak kíváncsiak a multidéző előadásokra, hogy hogyan épült fel a templom, hogy milyen is volt annak idején a hitélet és az első egyházi iskola kezdeti évei. Az előesti szentmise után fáklyás körmenettel zárták a szombatot. Másnap délelőtt zsúfolásig telt a templom, állóhely is alig akadt. A hálaadó ünnepi szentmisét dr. Ternyák Csaba egri érsek celebrálta, melyen korábbi plébánosaink is részt vettek. Képesek vagyunk úgy is, mint város, és úgy is, mint ennek a városnak a lakói, megújítani életünket nap mint nap. Legyen ebben a megújulásban példánk, segítségünk, támaszunk a boldogságos Szűz Mária, aki ennek a templomnak a védőszentje, és ilyen értelemben ennek a városnak is a védőszentje. Egy 30 éves templomban. Ugye a templomoknál 30 év az ifjúkor kezdete, hiszen sok 100 éves templomaink is vannak, de ez a gyönyörű templom, amelyik így az égbe emelkedik és az égre mutat, a lelkünket is az Istenhez emelte, és a másik különleges alkalom volt a templom búcsúja mellett, a 30 éves templom búcsúja mellett a 10 éves Szent István katolikus általános iskola, amelyik nagyon szép gyümölcsöket termelt már az elmúlt 10 évben is, és a mai műsort látva azt látom, hogy jó döntést hoztak azok a szülők, akik annak idején megszavazták azt, hogy legyen itt egy katolikus általános iskola is. Ez a Tiszaújváros, ez egy különleges hely. Tudom, hogy itt van református iskola, és van a római katolikus általános iskola. Tehát és ugyanakkor van állami iskola is. Tehát békében élnek egymással az emberek, és azt hiszem, hogy ennek üzenete van, üzenetértéke van az egész társadalom fele, hogy lehet így is. Lehet úgy is, hogy a felekezeti különbségek azok nem megosztanak, hanem inkább összekötnek bennünket, egymást tisztelve, egymás szeretetében tudunk élni. És egy ilyen világban, amiben most élünk, hogy testvérnépek egymásnak támadnak, annak különlegesen szép üzenete van, amikor az egy városban élők között béke és harmónia van, és ezt kívánom, ezért imádkozom. Ezért kívánom azt, hogy valóban új város legyen, mert ennek azért üzenete van, hogy ez egy új város, új lelkesedéssel, új ambíciókkal, új hittel, állandóan napról napra megújuló hittel. Azt kívánom, hogy érezzék jól magukat, és jók legyenek a
tiszaújvárosiak, és szeressék egymást. Lelkiismeretes szolgálatukért, a Tiszaújvárosi Egyházközségben végzett munkájukért 8-an elismerést vehettek át az egrérsektől a mise végén. A kitüntetéshez valamennyien ajándékot is kaptak, egy rózsafűzért, melyet Ferenc pápa magyarországi látogatásakor hozott.